Hello nézők! A mai bemutatónál visszatérünk az amerikai polgárháborús témához. Ez a téma sajnos még mindig nincs megfelelően kiaknázva az FPS játékok terén, bár tény, hogy vannak újabban próbálkozások, például az igencsak jónak tartott War of Rights, ami multiplayer orientáltsága lévén sajnos nem lesz a kedvencem. Kb. 10 évvel ezelőtt mutattam be nektek a History Channel féle Civil War Secret Missions, és itt láthattátok annak előző részét, a Nation Divided-ot, ami 10 év és kb. 4 videókártya és 2 operációs rendszer csere után sem hajlandó normálisan futni. Próbálkoztam PS2 emulátorral is, ahol ugyan nincsenek jelen a hírhedt grafikai hibák, viszont itt az egérrel való célzás nem megy megfelelően, úgyhogy továbbra is váratja magát ez a bemutató. De ne aggódjatok, a mai bemutató alany is a polgárháborúba kalauzol el minket, bár a Nation Divided lenne. Az egész történet 1974-ben kezdődött, amikor egy amerikai író Michael Shaara a Gettysburgi csatáról szóló regénye a The Killer Angels megjelent. Akkora siker lett a regény, hogy 1975-ben ezért Pulitzer-díjat is kapott az író. Michael Shaara fia Jeff Shaara a The Killer Angels előzmény történetét írta meg, és ez 1996-ban Gods and Generals néven került publikálásra. 2003-ban Ronald F. Maxwell rendezésében filmvászonra vitték a Gods and Generals-t, és ennek a videójáték változatát készítette el szintén 2003-ban a Civil War játékokat is jegyző Activision Value kiadásában az Anyvision nevű fejlesztőcég, akinek ez az első és utolsó játékuk. Egy könyv alapján készült, film alapján készült játék. Gondolhatjátok, mi lesz ebből. Általában, ha filmmel kapcsolatos videójátékról van szó, meg szoktam nézni a filmeket, lásd Anti-Killer, Rockpod Vrataku vagy a Boomer filmek, viszont a Gods and Generals egy majdnem 4 órás dráma, amihez elnézést, de nincs türelmem. Amúgy sem akkora probléma, ha nem ismered a filmet, mert a játéknak abszolút semmi köze nincs hozzá. No, de itt a főmenü, ami vakítóan fehér. Nem tudom, emlékeztek-e még a Transformers Fall of Cybertron menüzenéjére, aki nem, annak itt egy kis részlet. Szóval a Gods and Generalsban is hatalmas epikus ütközeteket ígérnek nekünk, ennek megfelelően a zene is hasonlóan epikus kell, hogy legyen. Hát hallgassuk csak meg! Igen, igen. Bátor leszek és normál fokozaton indítom el a játékot, itt tudjuk meg, hogy egy bizonyos Jebediah Jacobs nevű konföderációs katona szerepében játszunk majd, a Bull Run-i csatát megelőzően mi fogjuk a területet felderíteni az első pályán, nosza. Nos, a zene ismét kiváló, az 1 másodperces loop minden másodperce tiszta élvezet. Viszont elég hosszú a feladat listánk, úgyhogy lássunk neki. Először is a vasút melletti járőröket kell eliminálni, van egy revolverünk, és elrakhatjuk a fegyvert, Isten tudja miért. Szóval itt a süket uniós katona, bang! Felvetjük a holttestet, megint csak nem tudom miért, majd átkutathatjuk az áldozatot, fel is vettük a muskétát, kemény 1 lőszerrel, további töltényeket nem vehetünk fel. Az is érdekes, hogy elvileg mi konföderációsak vagyunk, mégis látszólag kék uniformisunk van akárcsak az ellenfélnek. A muskéta egy lövés után használhatatlanná válik olyannyira, hogy nem további lőszert veszünk el az ellenfelektől, hanem mindig új puskát. Eléggé kényes a főhősünk. Itt már ágyúk is vannak, meg felvehetünk távcsöves puskát is, ami elvileg ugyanaz a Whitworth puska, mint a Civil War Secret Missionsben volt, és ritka esetekben működik távolra is. I'm sad because my goat just died today. A sebzés teljesen inkonzisztens, valamikor 6 lövés is kevés az ellenfelekbe, vagy éppen itt 2 fejlövés nem elég. Itt aztán az ellenséges parancsokat vehetjük fel, ez is feladatunk itt. Itt az ágyuknál van egy katona, akinek földbe gyökerezett a lába és hevesen vagdalkozik a kardjával, ez rendszeres történés ebben a játékban. Ezt a kardot használva aztán feljutunk a pajta emeletére, ahol felvetjük a már ismerős ketchup gránátokat és mesterlövészkedhetünk egy kicsit, és amit itt láthattok, az a lusta játékdizájn mesterfoka. Minden puskában csak egyetlen töltény van, nem lehet nálunk egynél több, és minden lövéshez egy új puskát kell felvenni. Szerencsére itt van vagy 20 belőle, ez is egy megoldás. Mindez szerintem azért, mert így nem kellett újratöltési animációkat csinálni a fegyverekhez.
Na nem mintha a revolvernél megerőltették volna magukat, ez a kedvencem, amikor csak így eltűnik a fegyver és magától újra töltődik. Fúj, de utálom az ilyet. Fel kell robbantani a muníciós ládákat, és... igen, gondolattam volna, hogy minden felrobban. Aztán a már látott ágyukat is fel kell robbantani, ami mindig egy izgalmas szerencsejáték, vajon felrobban-e elsőre az ágyú vagy nem. Ugyanis korlátozott mennyiségű gránátunk van, itt például ki is fogytam, és csak a pajta egyébként égő emeletén lehet többet felvenni. Ezekkel és sűrű gyorsmentésekkel sikerült minden ágyút felrobbantani. Végül a helyszínről menekülve belefutottam ebbe a járőr csapatba, és itt tűnt ki a játék zseniális kiegyensúlyozottsága és egyébként játékdizájnbeli hiányosságai. Nagy nyílt tér, alig van fedezék, és a fegyverek csak minimum középtávolságról működnek rendesen. A mesterséges intelligencia miatt én nem aggódtam itt, nem amiatt fog az ellenfél kinyírni minket. Szóval itt volt az a pont a legelső pályán, hogy inkább levettem a nehézséget könnyű fokozatra. A pályák végén meg kell keresni azt a helyet, ahol ezt a gyönyörű painter rajzolt exit feliratot látjuk, ez jelzi, hogy jó irányba haladunk. Nem említettem még a játék fejlődési rendszerét. A teljesített feladatokért pontokat kapunk, amiket aztán játék közben elkölthetünk olyanokra, mint több életerő, több lőszer, páncél, pontosabb lövések és lopakodás. Oké, jól van. Remélem már mindenki tudja, hogy mi zajlik itt, de én akkor is kimondom. Ez a játék voltaképp egy No One Lives Forever 2 modifikáció. Az evidens, hogy a Liztech-féle Jupiter motort használja a játék, bár ezt a bűnronda környezet miatt talán mégsem mindenki mondaná meg. De bizonyítékként ugyanaz a főmenü, az in-game menü, ugyanígy itt vannak a képességpontok, a holttestek szállítása és átkutatása, a célkeresztés célzási rendszer, a fegyverek elrakása, az ellenfelek animációi, a nehézségi fokoknál még átírni is lusták voltak, a NOV 2-ben volt expert helyett Super Spy a legnehezebb fokozat. Szóval elnézést kell kérjek, amiért ezt a játékot és a No One Lives Forever 2-t egy videóban említem, de hát nem az én ötletem volt. Tehát visszatérve a képességpontokra, arra ti is rájöhettetek, hogy a lopakodásra totál felesleges pontot rakni. Vannak ugyan olyan részek a játékban, ahol az a feladat, hogy csendben likvidáljuk az őröket vagy hasonló, ehhez kapunk is eldobható Bowie késeket, de na ez nem az a játék, higgyétek el. Amire érdemes pontot tenni, az a stamina, ugyanis valamilyen bizarr játékdesigneri döntés miatt maximum 50 HP-val kezdünk, ami normál nehézségi szinten azt jelenti, hogy kb. 2 lövés és viszontlátásra. Ezen felül érdemes pontot tenni a carryingre, mert ezzel több pisztolylőszer lehet nálunk. Azt előre megmondom, hogy ezt a képességet kimaxolva sem fogunk tudni egynél több puskatöltényt magunknál tartani, minek is. Ha még ezek után marad pontunk, akkor az mehet a weaponsra, ami a pisztoly űrtöltését gyorsítsa meg, de erre már nem biztos, hogy marad kapacitásunk. Néha a pályák között kapunk átvezető mozikat, amik igazából totál irreleváns jelenetek a filmből megkérdőjelezhető minőségben, majd jön a második pálya, a legendás hírhedt második pálya, ami papíron a Bull Run-i ütközetet hivatott képernyőre vinni, hát lássuk. A nyílt téren mindenféle fedezék nélkül kell harcolnunk a folyamatosan betermő uniósok ellen, miközben szarra ágyúznak minket távolról. A földön mindenfelé lőszer, golyóálló mellény, aztán ha próbálnánk taktikázni vagy máshova pozícionálni magunkat, ez történik. Valaki flexkoronggal vág valamit, majd bam, nem engedelmeskedtél a parancsnak, mi a franc? Szóval marha nagy szerencse kell ahhoz, hogy túléljük a dolgot itt. Aztán egy idő után kapjuk az utasítást, hogy állítsuk le az ágyukat, és megint... Az audio részleg vezetője itt kapott szívrohamot szerintem. Aztán megint sniperkedés jön, a tusával a földbe állított puskákkal kell az igen diszkrét emberméretű lőporos hordokat felrobbantani, majd a háttérben állomásozó utánpótlást kell megritkítani, és itt van az, hogy néha teli találatnál sem sérülnek az ellenfelek, egyszerűen csak így átmegy rajtuk a lövés. Nem baj, hát próbáljuk meg közelebbről, hát ha... vagy inkább nem. Aztán jön az okos parancs, hogy vonuljunk vissza és lőjük le az uniós parancsnokot. De nézzétek meg, ide kellene visszatérjünk, ezek mind ellenfelek. Ilyen bizarr sündisznó alakzatban néha. Én ide biztos nem fogok visszamenni. Helyette inkább felrobbantom az ágyú lőszerét, 30 centiről semmi sebződés, de hirtelen... ez mi volt? Mi az Istent? És megint. Nos, hát van egy ilyen előre skriptelt minden felrobban esemény, és hogyha rossz helyen vagy, akkor meghalsz. Végül itt magányosan áldogál az uniós parancsnok, akit meg kell öljünk, hát a kardot igen jól bírja.
Na de végre minden feladatot teljesítettünk, mehetünk is innen a játék szerint az erdőbe. Oké, akkor ezek szerint a másik irányba kell menni. Amit most láthattatok, amúgy az a begyakorolt játékmenet volt, nagy kár, hogy a legelső próbálkozásaimat évekkel ezelőtt nem rögzítettem. Apropó, a hangszekció megint makulátlan, ezúttal sikolyog és fájdalmas ordítások mennek loopolva. A harmadik pálya egy barikád mögött kezdődik, ahol a semmiből betermő uniósokat kell lelőni. Nos, én egyből inkább kiugrottam innen és face-to-face küzdöttem az ellenséggel, úgyis bármikor visszamehetek a barikád mögé, ahol 79 páncél van. Micsoda? Nem maradtam a formációban. Oké, tény, egész végig rohangáltam, de... Aj. Jó van, akkor maradok, de kell egy puska, úgyhogy... Bocsánat. A célzás, mint mondtam, a North 2-ből lett átemelve, annyi a lényege, hogy egy helyben maradva egy kis idő után megváltozik a célkereszt, ekkor pontosabban lövünk. Ezt az átváltási időt lehet csökkenteni a marksmanship képességre áldozott pontokkal, de vannak ennél fontosabb skillek is. A nagy helytállás után irány az erdő, itt a határvonal, innen már erdőnek számít. Ez a grafika. Komolyan mondom, a Jupiter Engine szégyene ez a játék. Ismét hangterrorizmus, ezúttal szerintem fakopáncs akar ez lenni, de igazából lehet a Predator is. Oh, hello kollega! Hát igen, így szoktunk kinézni hajnal fél 5 környékén, hogyha bulizunk. Because I don't do drugs. I never do drugs. Never. So that when I do, they're way more fun. Próbáltam késsel ledobni az ellenséget itt a papírvékony fenyőfák között, de láthatatlan falba csapódtak a kések, és valamiért a Monolith cég logójává változtak. Oké. Ágyús kollégákkal is találkozunk, és már majdnem felrobbantottam a lőszert, mikor láttam, hogy ezek bizony a csapattársaim, és nagyon szexi lehetek, hiszen mindenki engem bámul ahelyett, hogy előre néznének. De itt van még egy osztag, és mi van, nem maradtam a formációban? Hol? Hogyan? Most értem ide? Ez a játék. Na de tovább haladva ebbe futottam bele, valamit kigyullad, robbanások, petárdák és a semmiből előtűnő uniósok, akiket a fák miatt nem lehet lelőni. Itt meg Johnny Storm alakul át fákjává. Csak említés szintjén, ugye emlékeztek, hogy normál fokozaton 2 lövéstől meghaltam. De akkor nézzétek ezeket a jeleneteket. Hogyha nem easy játszanék, szerintem nagy eséllyel már megőrültem volna, és akkor nem beszéltünk arról, hogy milyen lehet az expert nehézség. Nein danke. Végül megtaláltam a kijáratot a pályáról, ami azért érdekes, mert van még hátra 3 objektívám, na de egál, kit érdekel, inkább hálásnak kéne lennem. A negyedik pálya a Fredericksburgi csata, ahol tér felett váltottunk, ezúttal a konföderációs főhősünk uniós barátjával, William Russell-lel vagyunk. Ha nem olvassuk el a törlőképernyőn az információkat, akkor eléggé rémisztő kezdés ez, hogy 6 uniós katona vesz körbe minket, de mint mondtam, ezúttal a kékek oldalán vagyunk, ettől függetlenül szükségem lesz egy puskára, úgyhogy már csak megszokásból is köszi. Itt a vízben gázolva lőhetjük le a mesterlövészeket, majd a városhoz közelítve megint kapunk egy rakás sniper puskát, de ezúttal nem szükséges mindenkit lelőni. Itt egy épületbe bemehetünk, a lépcsőket csak ugrálással lehet megoldani természetesen. A házon belül van pár katona, és az egyiktől elvehetünk egy kulcsot, ami a közeli ajtót nyitja. Itt a falakat elnézve ez a ház leégett párszor. Minden esetre itt a nyitható ajtó, oké. És ez a szürke tégla valami, ez a konföderáció kincse, és ez a kis kamra az ellenség kincstár terme volt. Mennyire hiteles. Ezek után vesztegethetjük az időnket olyanokkal, mint az ágyuk kiiktatása, vagy a közeli balkonokon lévő 900 katona megölése, de nem kötelező jelleggel, ez is csak egy lehetőség. Ha meguntuk, akkor irány a pálya jobb széle és viszlát nyár. Az 5. pályán visszatérünk konföderációs színekbe, és a Chancellorsville-i ütközetet megelőző napon járunk. Ez bizony egy lopakodós pálya, júj, pontosabban lopakodósnak szánt pálya. Itt felvesszük a késeket, jaj, micsoda Spec Ops lesz itt. Hát tény, hogy semmi pontot nem raktam a lopakodásra, de az ellenfél jó előre kiszúr, és hát ennyit a csendes megoldásról. Itt vannak igencsak jól elrejtett mesterlövészek, hogyha nem tudnánk hol vannak, akkor a korabeli reflektor segít a tájékozódásban. És ahogy már megszokhattuk, lehet szarni az összes további feladatra, ott van a pálya másik oldala, de kit érdekel, elég a jobb szélén végigmenni, és voilà, itt van az exit. Jól végezzük a dolgunkat, ez kétségtelen.
A következő 6. pálya megint csak az elméleti lopakodás egyében zajlik, a gyakorlatban persze ezt megint csak illik kinevetni. Itt csendben kéne kinyírni az uniós katonákat, de nem értem, hogy minek lopakodni egyáltalán, mikor a pályán lévő mesterlövészek a pálya kezdetétől fogva lőnek ránk. Itt ez a kollega nem tudom pontosan mit is csinál, látszólag zavarok. Szóval a snipereket lelőjük, majd a közelben kempingező 2 katonát is, és megint mehetünk a kijárathoz. Nem hagyott nyugodni a dolog, úgyhogy akartam adni egy esélyt a játéknak, úgyhogy megint elkezdtem a pályát, ezúttal próbáltam nem pisztolyt használni. Itt osonok csendben, ledobom késsel az őrszemet, jön a feladat, hogy vegyem fel az uniós páncélt, fogalmam nincs, hogy az merre van, közben már lőnek rám a mesterlövészek. A magával játszadozó katonát is ledobtam, majd látom, hogy itt van a közelben a páncél, amit nem tudok felvenni, lévén maximumon vagyok, úgyhogy inkább kipróbáltam valamit. Na de nézzük csak, precíz célzás, és... sikerült. Óriási. Micsoda teniszező lenne ebből a komából. Na de itt már hagytam, hogy megsebezzen a katona, hogy fel tudjam venni a páncélt. Arra gondoltam, hogy talán azért kell felvenni, mert uniós színekben nem támadnak meg majd a további ellenfelek. Hát ezt igen rosszul gondoltam. Az égvilágon semmi értelme nincs a páncélnak, meg úgy unblock ennek a pályának, úgyhogy ugorjunk a következőre. A következő pálya még mindig a Chancellorsville ütközet előtt játszódik, nevezetesen nagy dicsőségünkben az este folyamán megtámadjuk a pihenő uniósokat, akik közül páran fegyvertelenül menekülnek előlünk, vagy éppen dohányoznak tovább nyugodtan. De ez a katona pedig árnyjátékkal szórakoztat minden érdeklődőt. Ez egy ló. Na, mutass még egyet, léci. Ez egy sárkány. Köszönjük szépen. Megemlítenék még egy dolgot a muskéták használatáról. Nos, azt írják az okos indiánok, hogy annak idején, aki nagyon profi volt a fegyver használatában, az percenként maximum 3-szor tudott lőni. Mindezek tudatában nem hiszem, hogy reális a játéknak ezen része, bár szerintem erre ti is rájöhettetek. Lényeg, hogy természetesen itt is idő előtt leléphetünk, így is tettem. A 8. küldetésben szinte ugyanezt kell tegyük, mint az előző pályán, itt is mindenkit le kell lőjünk, viszont itt idő előtt nem mehetünk el a pályáról, nem. Itt ki kell szabadítani a bajtársakat, és hát nem mindenki örül ennek, ez a Stockholm-szindróma. Aztán van itt valamilyen vakító isteni fény, mi lehet ez? Egy gyertya? Azt a mindenit. Az itt lévő telegráfgépeket is fel kell robbantsuk, meg megint az ágyukat, amik személyzet nélkül is vígan lövöldöznek tovább. Kipróbáltam, hogy működik, hogyha belenézek a csőbe, hát igen, működik. Szóval itt megint szerencsejáték ZRT, ha épp úgy tartja kedvük, az ágyuk felrobbannak, hogyha nem, akkor nem, és rohanhatunk a pálya másik felére újabb gránátokért, és csak ezután hagyhatjuk el a pályát. És íme a 9. pálya, az erdei ösvény, éjszaka, ahol a túlerőben lévő uniósok menekülnek előlünk, kifejezetten idegesítő így lőni őket. Persze vannak random robbanások, amiket elsőre mindenki be fog szopni. A pálya végén a rajtaütést egyszerűen ignorálom, csak menekülni akarok már ebből a játékból, és itt a nagy üres téren meg is lehet szökni úgy, hogy egyetlen feladatot sem teljesítettünk. Pedig érdekes dolgok vannak itt, például találjuk meg az uniósok búvóhelyét, és segítsünk William Russell barátunknak. Na emiatt még egyszer elindítottam a pályát, és valóban valahol a főútvonal mellett a sötétségben itt van az uniós safe house, belül pedig megtaláljuk félhold barátunkat, Williamet, vegyük el tőle a fegyvert biztos, ami biztos, megtaláljuk a levelét, egyfajta végrendeletet, akkor meghalt, vagy mégsem, mindegy, fel kell kapni a havert, és van 2 percünk, hogy kimenekítsük innen. Na ez a szép, egy játékelemet csak azért benne hagyni, hogy egyetlen egyszer használjuk, ráadásul a carrying képesség a testek cipelése közbeni sebességünket is növeli, úgyhogy érdemes erre pontot áldozni. Nem érdemes. Szóval Williammel együtt elmenekülünk, és bizony ez volt az utolsó pálya. Erről tájékoztat minket a szolid végképernyő. Elköszön a fejlesztő Anyvision, mottójuk, hogy a valóság az, ahogy mi megcsináljuk. Hát ez több, mint találó, ugyanis kétlem, hogy a valódi polgárháború akár érintőlegesen is ilyen lett volna, legalább őszinték. Itt vannak a készítők, animációk, Péter Nagy, animációk, nem, Péter, a kurva isten bassza szájba, mit tettél? Hol vannak az animációk? Ez szégyen, majdnem akkora szégyen, mint Michael Kimball, a hangért és zenéért felelős úriember. Remélem azóta mindketten hajléktalanok vagytok valahol Alabamában. 3D modellek és textúrák, teregi drúzje. Köszi az asszonyoknak mindazért, amit feláldoztatok, amíg mi játszottunk.
Hát az egészet elnézve nem hiszem, hogy sokat maradtak ki otthonról a fejlesztők, de azért aranyos. Az Activision Value-nél itt vannak a minőségellenőrzési osztály tagjai, 8 ember, nézzétek meg! Szerintem mind vakáción vagy betegszabadságon volt. A Gods and Generals leginkább történelem és valósághű része a főmenüből elérhető Historical Basis menüpont, ahol leírásokat kapunk a játék által meggyalázott ütközetekről, felszerelésekről és hasonlókról. Hát igen, ha már a játék során nem jött át az élmény, legalább olvashatunk róla és elképzelhetjük magunknak. Amúgy is jól tudjuk, hogy legtöbben szeretnek több oldalnyi szöveget olvasni videójátékokban. Onnan tudom, mert én is ilyen vagyok, és ti is ilyenek vagytok, ne tagadjátok. Ha esetleg valaki úgy érzi, hogy túl sok pénze van, a Spotom $30 megveheti ezt a mesterművet eredeti bontatlan csomagolásban. Hogy ez a játék nem kerül a gyűjteményembe, valahogy nem is bánom, nem tudom miért. A Gods and Generals egy ronda játék. Béna fegyvermodellek, gusztustalan, steril környezet, mindenféle árnyékolás vagy fényelés nélkül, műanyagnak és baltával faragottnak hat minden. És ez ebben az esetben tisztán a fejlesztők bűne, ugyanis a Jupiter Engine korának egyik legszebb motorja volt. Az animációk szinte nem is léteznek, az effektek egy az egyben a NOV 2-ből lettek átemelve, de idióta módon lettek a játékba integrálva, az egész egyszerűen gagyi. A grafika csúcspontja a karakteranimációk, mármint azok, amelyek gyárilag a NOV 2-ből lettek áthozva, de az meg ugye nem az Anivision munkatársainak érdeme. Undorító. Szintén a Jupiter Engine érdeme, hogy a játék irányítása alapvetően korrekt, viszont jelen van egy rakás kényelmetlenség, például, hogy minden lövés után új puskát kell felvenni, a célzás helyenként darabos, a lépcsőn csak ugrálva lehet feljutni, a mesterlövész puskával sokszor nem találjuk el az ellenfeleket, hiába célzunk jól, a játékban bármit felrobbantani pedig szintiszta szerencsejáték, a korlátozott lőszer miatt pedig jelen van az izgalom, de nem a jó értelemben. A játék mélypontja szerintem a hang és zene szekció. A zene, már ha a pár másodperces bénán megvágott loopokat lehet annak nevezni, borzalmas. Érződik rajta, hogy egy elkapkodott hányaveti fos munkáról van szó, elég csak a menüzenét meghallgatni. A hangok terén meg, hát minden fegyvernek ugyanaz a hangja és az sem a jóféléből való, a különböző szintén loopolt környezeti zajok pedig elmondhatatlanul idegesítőek, mintha az egész hangszekciót egyetlen délután alatt rakták volna össze. Mit is mondhatnék a hangulatot illetően? Talán azt, hogy ilyen nincsen? A játék során egyszer nem éreztem azt, hogy az adott helyen vagy időben lennék. A fegyvereket újratöltés helyett mindig újra fel kell venni, komolyan kilátott még ilyet. Az ellenfelek sebződése inkonzisztens, függetlenül attól, hogy hogyan célzol. Az úgynevezett ütközetek nevetségesek, laposak, de ennek ellenére normál vagy annál magasabb fokozaton frusztrálóan nehezek, és gondolhatjátok, hogy nem az ellenfelek intelligenciája miatt. Holott a NOV játékokban igencsak korrekt volt az AI, úgy látszik, ezt nem sikerült átemelni a Gods and Generals-ba. Helyette áthozták a fejlődési rendszert és a totál felesleges és kihasználatlan lopakodási mechanizmust. Minek is egyáltalán a játékban bármit is komolyan venni, ha nem kötelező a feladatokat teljesíteni, anélkül is simán elhagyhatjuk a pályát legtöbbször. A saját minimális munkájukat teszik ezzel tönkre, meg mindenki életét, aki ezzel játszik. A játékélmény így egyetlen pozitívum, hogy legalább rövid az egész, de sajnos nem fájdalommentes. A Gods and Generals egy filmjáték adaptációja, de abból is a legrosszabb fajta. Gusztustalan grafika, idegesítő szarságok az irányításban, horribilis, tényleg kiborítóan rossz hangszekció, és abszolút totál nulla zéró játékélmény. Mindez sikerült úgy összehozniuk, hogy alapként megkapták a korszak egyik legjobb motorját, de úgy látszik, ez is csak hozzáértő kezek közt működik rendesen. Gondolom, hogy a film marketing kampánya részeként nem volt túl sok idejük a dolgokra, de akkor is ezt a játékot így ebben a formában józaneszű emberek nem ítélhettek volna kiadásra alkalmasnak. Az egészben számomra az a legfájóbb rész, hogy pont egy olyan témakörben követték el ezt az istenkáromlást, ami valamilyen okból kevés kivételtől eltekintve elkerüli a játékfejlesztők figyelmét, pedig mint olyan potenciál rendkívül sok van benne. Mindezek fejében nem csak hogy nem csodálom, nem is sajnálom, hogy az Anivision többet nem készített játékot. Én ismét Lali voltam, köszönöm a megtisztelő figyelmet, legyetek jók, szevasztok!